hölgyeim, kedves uraim! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket itt a Bremer Kúriában, a Szlovákiai Magyar Kultúra Múzeumában a mai kiállítás megnyitókor, melynek címe a Gömör-Kisholti Múzeum kincsestára. A Reiter Duo előadásában Bartók Béla Három magyar népdal című Reiter István által elkészített átiratát hallgathatták meg. Nagyon szépen köszönjük a művészi élményt. Tisztelt jelenlévők! 2010-ben határozta el először múzeumunk, hogy 2 évente bemutat egy-egy olyan szlovákiai régiót, amelyhez a szlovákiai magyarság történeti szellemi értékei kötődtek és kötődnek. Az elhatározást tett követte, és vannak, akik emlékeznek rá, hogy 2011-ben nagy sikerrel mutatkozott be múzeumunkban a Rozsnyói Bányászati Múzeum több értékes kiállítást hozott ide Pozsonyba. Ma a Rimaszombati, a 130 éves Rimaszombati Gömör-Kisholti Múzeum hozta el kincsestárából a legszebbeket. Tisztelt hölgyeim, uraim, engedjék meg, hogy tisztelettel és szeretettel köszöntsem a 130 éves Rimaszombati Gömör-Kisholti Múzeum igazgatónőjét, Bodor Olgát, és egyben felkérem arra, hogy mutassa be a kiállítást, és megkérem kolléganőmet, Sipos Szilviát, hogy tolmácsolja magyar nyelven. Vážená pani riaditeľka, vážení hostia, mám pomocničku, lebo maďarsky sa dohovorím, aby sme si tak celkom rozumeli, ako my muzejníci, tak nepotrebujem tlmočničku, ale teraz tak sa nenahneváte, asi tá moja maďarčina by nebola taká, nevedela by som sa zrejme tak vyjadriť. Az igazgatónő szabadkozik a magyar nyelvtudása miatt. Természetesen én tudom tanúsítani, hogy nagyon jól beszél magyarul, de örömömre szolgál, hogy tolmácsolhatom majd szavait, amelyel bemutatja a kiállítást az itt jelenlévőknek. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, Gömörsko-Valonské múzeum, musím sa pozerať, aby som nenechala veľa napríklad. Gömörsko-Valonské múzeum naozaj má už v tomto roku 131 rokov. Je to 5. najstaršie múzeum na Slovensku. Most már ebben az évben 131 éves Gömör-Kisholti Múzeum kiállításán üdvözöljük Önöket. Ez a kiállítás tulajdonképpen a Gömör-Kisholti Múzeumnak a megalakulását és a Gömör megyében, Rimaszombatban létrejövő múzeum megalakulásának körülményeit szeretné feleleveníteni a 19. század második feléből. Rimaszombat a 19. század második felében hatalmas fejlődésen ment keresztül, amely nem csak gazdasági téren, a mezőgazdaság terén, hanem kulturális, oktatásügyi téren is megnyilvánult, és hát ebben az időszakban Rimaszombat 1802-t követően fokozatosan Gömör-Kishont megye székhelyévé nőtte ki magát. A megyei székhelynek természetesen ma sincs ez másképp szüksége volt különböző adminisztratív épületekre, és a már meglévő 2 megyeháza mellé újabb épületek, adminisztratív épületek kialakítására került sor, tehát még 2, ugye? Még 2 másik épületet emeltek erre a célra Rimaszombatban. A megye életében a kulturális és művelődési a kultúra és a művelődés terén meghatározó szerep jutott a protestáns gimnáziumnak. Az Egyesült Protestáns Gimnázium 1853-ban jött létre azáltal, hogy az Osgyáni Evangélikus Liceum tehát latin gimnázium egyesült a református gimnáziummal. Ez az Osgyáni Gimnázium egy nagyon neves intézmény volt, melynek megalapításában fontos szerepet játszott az Osgyáni kastély tulajdonosa, egykori tulajdonosa Báros Gruzsinszky, aki a saját önerőből építette fel ezt az iskolát Osgyánban, amely végül is, tehát az épülete ma már sajnos nem áll fönn, de a szellemiség az Egyesült Protestáns Gimnáziumban folytatódott.
És az Egyesült Protestáns Gimnázium nagyon fontos szerepet játszott a megye kulturális életének a fejlődésében. A Rimaszombati Egyesült Protestáns Gimnáziumnak számos neves diákja volt, többek között Mikszáth Kálmán is, és a neves diákok sora mellett nagyon jó képességű tanárok is oktattak ezen az iskolán. Ezek a tanárok különböző külföldi egyetemeken tanultak, úgy mint tehát Budapesten, Pécsben, Münchenben, és az iskola igazgatói közül kiemelkedett Fábry János. Fábry János, amellett, hogy az Egyesült Protestáns Gimnázium igazgatója volt, biológus, természettudós is volt, és itt jön az összefüggés. Rimaszombatban történetesen 1867-ben tartotta a közgyűlését az országos, volt egy konferencia, a természettudósok és orvosok konferenciája, melynek több prioritása is volt. Többek között tehát az, hogy természettudósok vettek részt ezen a konferencián, voltak közöttük nők is, 2 nő is részt vett ezen a konferencián, ami akkoriban maga egy raritásnak számított, és hogy külföldről, tehát külföldön élő tudósok is részt vettek ezen a konferencián. A konferencián természetesen most sincs másképp, különböző szekciókban dolgoztak a szakemberek, a tudósok. Az egyik ilyen szekció vezetője Fábry János volt, aki nem csak előadásokat tartott, hanem a diákjait arra is ösztönözte, hogy különböző érdekes tárgyakat gyűjtsenek, és a Magyar Orvosok és Természettudósok konferenciának végül is egyik hozadéka volt, hogy ez a gyűjtés elindult Rimaszombatban. 1868-ban, tehát Fábry János már megalapította a gimnáziumban az iskolai segédeszközök múzeumát, amelyet ugye múzeumnak neveztek, tulajdonképpen ez egy gyűjtemény volt, és ez a gyűjtemény ez olyan szépen gyarapodott, hogy a gyűjteményből néhány szép darabot a Párizsi világkiállításon is kiállítottak 1878-ban. János Fábry postupne v Rimavskej Sobote založil kabinet učebných pomôcok, založil dievčenskú školu. Len tak naozaj v odsekoch o Fábrymu treba veľmi veľa povedať, ale dá sa to celé prečítať, čo hovorím. Bol napríklad autorom učebníc biológie v monarchii, prvej svojho druhu, z ktorej sa vyučovalo na stredných školách v Uhorsku. A podľa neho napríklad bol pomenovaný aj jeden druh červíc. Tehát Fábry János tevékenysége nagyon sokrétű volt, és ő nagyon fontos szerepet játszott, nem csak mint professzor, hanem mint tudós is. Amellett, hogy létrehozta a már említett múzeumot, létrehozta tehát a segédeszközök kabinetjét a gimnáziumban, iskolát alapított, egy leánynevelő iskolát Rimaszombatban, biológiai tankönyvet írt, amelyet a monarchia egész területén használta, és egy szederfajtát neveztek el róla, ha jól. 1882-es év a múzeum alapításának éve a különböző felhívások jegyében zajlott, amelyeket rendszeresen nyilvánosságra tettek a Gömör Kishont című lapban. Ezeknek a felhívásoknak az volt a lényege, hogy egy kiállítást hozzanak létre, és felhívással fordultak a Gömör megye területi, Gömör Kishont megye területén élő nemes családokhoz, akiknek ugye nyilván nagyon gazdag gyűjteményük volt, ezek a családok fontos szerepet töltöttek be nem csak a megye, nem csak a monarchia életében, nagyon széles látókörű családok voltak európai kontaktusokkal, és gazdag művészi, történeti gyűjteménnyel, könyvtárral, tehát pont ezeket a családokat szerették volna megszólítani, azzal a céllal, hogy bocsássák rendelkezésükre, tehát egy kiállítás céljára a legszebb gyűjteményi tárgyaikat. A kiállítás főszervezői, köztük Szonták Alispál, Lecherer, a kórházigazgatója maga, Fábry János és a gimnázium tanári kara pont azt az épületet választották ki a kiállítás színhelyéül, ahol ma is a múzeum működik. Ebben az épületben akkoriban egy kisebb laktanya volt, tehát tüzérségi laktanya, 70-90 fő elszállásolására szolgált. Ezt a
állományt aztán áthelyezték Losoncrai nagyobb laktanyába, így felszabadult az épület. A to ešte vtedy netušil, že vlastne výstava môže trvať len 2 týždne. Oni predpokladali, že nejako sa dohodnú s vojskom, s armádou, že to múzeum vlastne tam založia, ale napriek tomu pristupnili 3. septembra roku 1882 výstavu Župy Gömer Malohont s tým, že pred všetkých 1244 predmetov, ktoré boli vystavené, boli sprievodcovi výstavou Kialitášov Kalauzovi, ktorý tu máme vystavený, a boli tam zapožičané predmety od významných osobností miest, ktoré neskôr poviem. Tehát Fábry János és társai akkoriban még nem tudták, hogy ez az épület csak időszakosan fogja szolgálni a múzeum céljait. Végül is az épületet a kiállítás időtartamára kapták meg, melyet 1882. szeptember 5-én nyitottak meg. Szeptember 3-án elnézést, 3-án nyitottak meg, és a kiállításon több mint 1200 gyűjteményi tárgy szerepelt, melyet a megye neves személyiségei adtak kölcsön ennek a kiállításnak a céljaira. Ilyen volt többek között Andrássy Dénes is, az Andrássy család akkori, tehát utolsó örököse, az kiterjedt Andrássy birtokoknak a kezelője, aki a kiállítás céljaira mintegy 30 értékes műtárgyat kölcsönzött. A Gömör-Kisonti Múzeumnak az a szerencséje, hogy megvan a teljes leltára ennek az első kiállításnak. Ott tételesen szerepelnek mindazok a műtárgyak, amelyeket Andrássy Dénes kölcsönzött, tehát a fegyverek, az értékes festmények, az Andrássyak portréi, különböző nemesek portréi, fegyverek, kerámia. A bohužiaľ, keď sa stala tá nešťastná udalosť pred rokom na hrade Krásna Hvorka a keď predmety sa museli zrazu samozrejme vysťahovať, tak v nás trsla myšlienka a my sme množstvo tých predmetov, ktoré sme identifikovali podľa nášho kialitášika, podľa sprievodcu, tak sme vlastne zapožičali na výstavu a bolo to veľmi zaujímavé, čiže opäť po 130 rokov, obrazne povedané, sa vrátili do Rimavskej Soboty na krátky čas opäť tie predmety. 2012-ben, mikor ezt az emlékkiállítást megnyitották a Rimaszombati Múzeumban, volt egy szomorú apropó is. Az év márciusában történt tűzeset Krasna Horka várán, és hát tulajdonképpen ez is ösztönözte a igazgatónőt a kiállítás megalakulásakor, hogy megpróbálják kölcsönkérni azokat a tárgyakat, amelyek az első 1882-es kiállításon is szerepeltek Andrássy Dénes jóvoltából, tehát a meglévő kiállítási kalauz és alapján identifikálták azokat a tárgyakat, amelyek Krasznahorkára kerültek 1882-ben a kiállításba, és ugyanezek a tárgyak szinte mind 2012. szeptemberében kiállítás megnyitásakor újra a Rimaszombatban kiállításra kerültek. Az 1882-es kiállításra, amelynek a címe művészeti és régészeti kiállítás volt, tehát elsősorban ilyen jellegű műtárgyak bemutatására került sor. A különböző már említett nemesi családok, illetve Rimaszombat város, Rozsnyó város, Jósva, Tiszolc városok jóvoltából, és ezek között a műtárgyak között számos nagyon értékes relikvia is található volt. Čo je veľmi podstatné, zachovali sa pozvánky na výstavu, vstupenky, odznaky, ktoré nosili organizátori podľa rangu, ktorí na tej výstave predstavovali. Zachovali sa plagáty, sprievodca výstavu, stanovy, zakladajúca listina, pretože múzeum sa po tých 2 týždňoch z tej výstavy sa vlastne založilo spolkové múzeum. Takže toto všetko sa zachovalo, ale zachovali sa aj, chvála Bohu, mnohé predmety, pretože po 2 týždňoch táto šlachta, tí vystavovatelia, skrátka, či už súkromné osoby alebo inštitúcie darovali 564 predmetov, čiže to bol základ múzea, nového múzea. Tehát a múzeumnak nem csak a kiállítási kalauza maradt, hanem fönnmaradtak a belépők, fönnmaradtak a jelvények, melyekkel a múzeum szervezői viseltek, a különböző
propagációs anyagok, plakátok, meghívók, és természetesen ezen 2-3 hetes kiállítás, mely tulajdonképpen a Múzeum Egyesület létrejöttét eredményezte, ennek a kiállításnak köszönhetően mintegy 560 tárgy került a létrejövő Múzeum Egyesület tulajdonába pont ebből a kiállításból. A veľmi cenné sú napríklad tieto miniatúrne portréty rozmerov 15x18, ktoré sú vlastne, sú to kopie Bidermana, sú to protitureckí bojovníci, nádaši, mali sme napríklad aj vystaveného Koháriho, ale jednoducho na svete existuje 73 týchto miniatúr šlachty, uhorskej šlachty 16. a 17. storočia. A u nás sa nachádza 12 a zvyšných 53 sa nachádza v múzeu po Svetom Antone a zvyšok v Nemzeti múzeum Budapesti. Tehát nagyon értékesek például a vitrínben látható miniatúr festmények, melyek Biderman ábrázolásainak a másolatai, tulajdonképpen a török ellenes harcokban résztvevő magyar nemeseket ábrázolják. A Rimaszombathi Múzeum gyűjteményében ezekből 12 van, 56 található a Szent Antali Múzeum gyűjteményében, és a maradék mintegy 20 a Magyar Nemzeti Múzeum gyűjteményében. Tam ten portrét toho bradatého primáša Martona Dombeyho je tiež jedna z prvých zbierok, ktorý portrét sa dostal do múzea v roku 1882. Je to rómsky primáš, vtedy ešte samozrejme Jánoš Fábry a Ludovít Hüvöši ako zakladatelia múzea Ištván Teraj ani netušili, že múzeum bude o niekoľko rokov sa špecializovať na rómsku kultúru, ale ten Marton Dombey bol chýrny primáš a vyznamenal sa to vlastne udalosťou, že pri cisárskej návšteve, keď Ferenc Jožka navštívil Rimavskú Sobotu v roku 1856 práve v novozrekonštruovanom župnom dome Feketeša Čierny orol, tak práve Marton Dombey hral cisárovi ako na privítanie mesta. Tehát a festmények között látható szakállas úr portréja az Dombey Márton cigányprimást ábrázolja, szintén az első kiállítás kapcsán került a múzeum gyűjteményében. Akkoriban még Fábry János és Hüvösi Lajos nem sejthették, hogy a Rimaszombathi Múzeum később majd a roma kultúrára fog szakosodni. A híres cigányprímás azért is nevezetes volt Rimaszombatban, mert amikor Ferenc József ellátogatott Rimaszombatba, akkor az ő tiszteletére ő játszott. A celkom prvou zbierkou, múzeum bolo založené v septembri, bola socha Sándora Petőfiho. Už v auguste roku 1882 budapeštianská sochárska spoločnosť Sándora Petőfiho darovala tomu výboru, ktorý vlastne mal založiť múzeum a výstavu, tak darovala tú sochu, ktorá je u nás v Podbráni. Ale je to veľká socha v životnej veľkosti Sándor Petőfi és Zsoni Kósa. Tehát az első gyűjtemények közé tartozott, és már azon az említett szeptemberi kiállításon is ott volt Petőfi Sándor életnagyságú szobra, melyet a budapesti Petőfi Sándor Emlékműbizottság, Szoborbizottság adományozott Rimaszombat városának ennek a kiállításnak a céljaira, és így került a múzeum gyűjteményében is, Ó Miklós készítette. A múzeum első gyűjteményei közé tartoznak a természettudományi jellegű gyűjteményi tárgyak, amelyek a múzeum megalapítását követően 10 évvel kezdett kialakulni, és ennek a kialakításában nagy szerepet játszott Gedeon Tihamér, illetve édesapja, akik Rimaszombatban születtek és működtek. Igazgatónő elmesélte, hogy Gedeon Tihamér, aki ugye Budapesten tanult vegyészmérnök, többek között neves tudós volt, és az ő találmánya segítette hozzá a bauxit bányászat kialakulását Magyarországon, éppen Kolontár térségében, ahol aztán az a szerencsétlenség történt. A 1882-es kiállítást követően, tehát az épületben sajnos tovább nem maradhattak, mert visszaköltözött a hadsereg egy részét, a katonákat visszaköltöztették, és
mintegy 20 évet kellett rá várni, hogy az épületben újra múzeum létesülhessen. Sajnos Fábri János ezt már nem érhette meg, mert ő 1907-ben meghalt. Rimaszombatban van eltemetve, ismeretlen helyen van a sírja, tehát az ő halálát követően az ő utódai mindent megtettek azért, hogy az múzeum újra a saját épületbe költözhessen, és erre 1910-ben került sor, amikor a laktanyát újból elköltöztették az épületből, és az épületbe a gyűjteményt átvihették. És az első teremben látható fegyverek és páncélzat pont erről a kiállításról származik, és ott volt először bemutatva. A 130 éves múzeumnak gyűjteményében mintegy 100 000 műtárgy található. A múzeum mintegy 100 000-es gyűjteménye nagyon sokrétű, a legszámosabb természetesen a történeti gyűjtemény, azt követi a régészeti gyűjtemény és a néprajzi gyűjtemény. Jelentős, mintegy 6000 tárgyat számlál a természettudományi gyűjtemény, a képzőművészeti gyűjtemény mintegy 1800 műtárgyból áll, de külön kihangsúlyozza az igazgatóasszony a könyvtárat, a történeti könyvtárat, melyben mintegy 35 000 nagyon értékes kiadvány található, melynek földolgozása még mindig csak várat magára, részben még nagyon sok generációnak ad majd munkát, és Gömör és Kishont vármegye területén élő összes etnikum végül is dokumentálva van a múzeum gyűjteményében. Magyarok, szlovákok, németek, romák, polgárok. Ja som rozmýšľala, že ako to už rýchlo ukončilo, lebo naozaj sme len preleteli tých 130 rokov. Myslím si, že výstava je popisná, sú to projekty, napríklad máme ešte v múzeu projekty významných budapešťanských architektov Baugartena, ktorý okolo 360 škôl projektoval aj budovu dievčenskej školy Jánoša Fábriho. No jednoducho z roku 1900 je tu diplom, ktorý dostalo múzeum v Paríži na všeobecnej výstave. Celé toto penzum vlastne spracováva, alebo u nás pracuje 18 pracovníkov, čo nie je veľa, je to dvojpodlažná veľká budova. Máme ešte bohatý archív, ktorý má tiež okolo 10 až 15 000, 5 000 ešte nespracovaných najrôznejších dokumentov. Chodia do nášho múzea študovať študenti pre rôzne záverečné práce z domova, zo zahraničia. Spolupracujeme takmer so všetkými múzeami na severe Maďarska, s poľskými múzeami zase na juhu, ale hlavne s múzeum v Tarnove. A múzeum 130 éves történetét, tehát az igazgatónő csak ilyen tehát átfutotta tulajdonképpen, mert az annyira terjedelmes és hosszú, hogy ezt máshogy nem is lehet, viszont ez a kiállítás pont azért jött létre, hogy ezt a történetet bemutassa, mert hát dokumentálja mindazokat a fontos eseményeket, amelyek a múzeum megalakulásával és további működésével kapcsolatban történtek. Többek között ugye hát az alapítási oklevélen túl itt megtalálható az emléklap, amelyet a Párizsi világkiállításon kapott a múzeum. Továbbá megtalálhatók itt az építészeti tervek, amelyek a múzeum homlokzatának kialakítására készültek, továbbá a leánynevelő iskola építésére vonatkozó tervezetek. A múzeumnak fantasztikus archívuma található Rimaszombatban. A tevékenységükről annyit elmondott, hogy együttműködnek számos intézménnyel Szlovákiában, de külföldön is, elsősorban Észak-Magyarországon és Lengyelország déli részén található intézményekkel, de Szlovákiából számos diák jön hozzájuk tanulmányokat folytatni. Természetesen nem csak diákok, hanem kutatók, szakemberek. A múzeumnak 18 állandó munkatársa van, és ők ebben az épületben dolgoznak, tehát abban az épületben, amely végül is a múzeum céljaira lett kialakítva.
Hát a múzeum tevékenységét többek között az is alátámasztja, hogy nagyon sok intézménnyel együttműködik, külföldön és Szlovákiában. A múzeum gyűjteményéből származó tárgyak megtekinthető többek között pillanatnyilag a Szlovák Nemzeti Múzeumban látható Lőcsei Fehéraszony című kiállításunk. A Szlovák Nemzeti Galériában a Kék Lovag címet viselő expresszionista almanak tekinthető meg. Ugye nálunk a múzeum megalapításának alkalmából létrejött kiállítás látható, de hasonlóképpen együttműködnek cseh és szlovák intézményekkel, amit említett, lengyel és magyar intézményeken kívül. Vážené dámy, vážení páni, túto výstavu pripravil naozaj tým pracovníkov a treba sa im na záver poďakovať. A tu prítomná moja kolegyňa, historička umenia Angelika Matúšková, jedna z komisárkov doktor Aláč, dokumentátor doktorka Kerejni Eva, historička, doktor Alexander Gotoš, ktorý je archeológ, magisterka Pulišová etnografka, magisterka Krnáčová knihovníčka, magisterka Galfiová, ktorá sa venuje práve prírodovedným zbierkam. A jednoducho je to skrátka tímová práca, treba sa im poďakovať, sú uvedení ako kurátori a samozrejme aj za inštaláciu našim výtvarníkom. És végezetül az igazgatóasszony megköszönte a kollégáinak a munkáját, mert a kiállítás egy csapatmunka volt, és az igazgatóasszony vezetésével bekapcsolódott szinte minden szakdolgozó, többek között itt felsorolta az itt jelenlévő Angelika Matúškovát, a Jan Alács dokumentátort, Kerényi Éva történészt, Alexander Botos régész, Gálfiová a természettudományok szakdolgozója és a könyvtáros Krnáčová, és természetesen és a néprajzos, igen, Pulišová, Ludka. Azt hiszem, hogy nekit felsoroltam meg. Ďakujeme pekne pani riaditeľka Múzea kultúry Maďarov, že vlastne dal ten priestor pre predstavenie sa takéto pozoruhodnej výstavy. Samozrejme, toto je len výber, pretože naozaj ten priestor sa nedá celkom preplniť, ale naozaj len výber a také perličky z toho 130-ročného múzea, z tých 100 000 zbierok. Je to vlastne len také navodenie tej atmosféry, aby ste sa prišli pozrieť ku nám do múzea v Rimavskej Sobote, na čo máte srdečné pozvanie od nás všetkých múzeumov. És végezetül igazgatóasszony megköszönte a lehetőséget, hogy a múzeum bemutatkozhat itt a Brimerkújában, a Szlovákia Magyar Kultúra Múzeumában. Tulajdonképpen a kiállítás maga természetesen csak ízelítőt ad abból a 100 000-es gyűjteményből, amely a múzeum tulajdonában van, és egyúttal egy meghívást is jelent mindazoknak, akik ellátogatnak ide, hogy kiállítás kapcsán látogassák meg a múzeumot Rimaszombatba, és ahhoz sok szeretettel várják őket. Ďakujem pekne aj za pozornosť. Ďakujem pekne aj za pomočenie. Milá pani riaditeľka, ja by som ti chcela poďakovať za spoluprácu. Teším sa, že ste tu u nás v Múzeu kultúry Maďarov na Slovensku v Slovenskom národnom múzeu. Bohatá je vaša história, počuli sme, ale ako sme počuli, bohatá je aj súčasnosť, vaša činnosť a prajem vám veľa úspechov ešte v budúcnosti. Ďakujem ešte raz. Kedves igazgatónő, ahogy hallottuk, nagyon gazdag a múlt, nagyon gazdag a jelen tevékenysége. Én azt szeretném megköszönni az igazgatónőnek, hogy együttműködünk, együttműködhetünk, és remélem, hogy a jövőben is sok-sok siker arat majd le a múzeum a saját tevékenységével, munkájával. Jó egészséget kívánok hozzá, és remélem, hogy először, de nem utoljára hoztatok nekünk ennyi sok szép értékes tárgyat és régi tárgyi emléket a közös múltunkból. Köszönjük szépen! És most hölgyeim és uraim, újra a Reiter duó következik.
egy gömöri népdalcsokrot hallunk tőlük, majd pedig mindenkit meghívunk a kiállítás megtekintésére, amelyet ezúttal megnyitottnak nyilvánítok, és utána pedig egy kis frissítőre. Prajem vám veľmi pekný zážitok, ja vás pozývam na prehliadku výstavy a potom na malé občerstvenie. Ďakujeme pekne.